Okay, commandos, you've been asking for it all evening, so here it is at last. It's battle time! Come on, come on! Around with my bongo beats. Thank you.
eljöttünk az utolsó számhoz. Akkor már megpróbálom ezt így valahogy megvalósítani. Szevasztom a... Elcsúj! Thank you.
Érdekel, hogy más nem mondjak. Érdekel a sejt, érfalak és szervek. Érdekel mondhatni a biológia, de minden rész külön és egyben is. Érdekel az ember, állat és növény, érdekel minden élő és minden élettelenül valószerű. Érdekel a matek, fizika, történelem. Érdekel, amit tanítani akar, tanár, ember és a világ. Érdekel a kritika, intrika, rossz indulat. Érdekel a mögötte lévő gondolat, mert más, mint az enyém. Érdekel, mi van a mekis húsban. Érdekel, mi értelme a smartfontoknak is, hogy honnan szerezzek egy kibaszott kártyát. Érdekel a szívek kapcsolási rajza, érdekel az érzelmek kimondhatatlanságának valószínűleg egyszerű oka, érdekel a szóhatalma, a tinta és a papír, érdekel, hogy az oldal vége miért akarja, hogy befejezzem. Érdekel minden, még ha nem is nekem való. Érdekel esténként a kereskedelmi adó tehetségtelenség kutatója. Érdekel a női agyműködés, érdekel így a káosz is. Érdekel, hogy az érdekel szó sokszor kimondva miért vesztél az értelmét. Érdekel az érdek, és elmondhatná valaki, hogy kik azok az érdek. Majd egy napon mindent megtudok, a fejemben préselem az univerzumot. Köszönöm szépen, és Mortont hívhatom a színpadra? Akkor Morton! Egy, kettő, egy, jó lesz a mikrofon. Köszöntök mindenkit! Morton vagyok, mint hallottátok. Nem sűrű szlemelek. Most egy jövendőbeli talán rap szöveget fogok elszlemelni, vagyis megpróbálok, hát meglátjuk, hogy sikerül. A szöveg címe Illúziók. Füles a fülemen, a csukját magamra vágom késő este, mikor az utcát csak én járom. Esőben a víz cseppek dallamosan csengnek, még lépteim az éjszakába vízhangot vernek. A múltam, a mélybe rántana vissza, de a rímeim rongyként a véremet felissza. Amit akarok, tudom, azt el kell vennem, mert amit könnyen kapok, azt könnyen el is vesztem. Kizárok mindent, az utcák elmosódnak, gondok belül feszítenek, miközben feltorlódnak. Ledöntök minden falat. Küzdök, pedig tudom, az élet túl nagy falat. Illúzió minden, amiben hiszünk és érezzük, hogy egy szépnek álcázott színdarabban élünk. Szívemből a szilánkok lassan földre hullanak, csak a barátok maradtak, akik talán utat mutatnak. Költészetünk szabadság és szabadságunk költészet, kitárom a szívemet, és így mutatok nektek egy körképet. Szavaim robbannak aktiválás után. Minden gondot elpusztít, lassan a lökés hullám. Az élet alkotása ad hitelt szavamnak, csak a testvérek támogatnak, mert ők még mellettem maradnak. Köszönöm szépen! És akkor most színpadra hívnám Vajtót, aki szintén szlemelni fog. Fogadjátok szeretettel! Én lennék a fent említett White. Szűz vagyok én a szlem terén, úgyhogy majd a szövegemet versben mondom én. Egy gyenge promó. Zsebben nyúlok, mert fejben már nem megy. És ahogy a kollega előttem, a szlemes kollega megmondta, hogy önző lesz, és ő kettőt mond, hát én is kettővel készültem. Elnézést, hogy hibázok, tényleg para van meg minden. Mikor szájegyék itt voltak, megmondták, hogy volt már olyan szlemes, akinek így járt a papír a kezébe, úgyhogy lehet, hogy most én is így járok. De belevágok. A mű címe az, hogy Sirat az Isten. Megszületünk és meghalunk. A program nem változik. A sorsunk megvan írva. Egyszer mindenki elkárhozik. Isten szeme sír. Az angyalok sem boldogok. Sem nevetnek. A boldogság órái gyorsan peregnek. Az álmok s vágyak, mint porba hullnak. Hogy az emberiség változik, ezt te sem gondoltad. Néhány követő még elhisz mindent.
de a törvények újra íródtak itt lent. Szeressétek egymást, így hangzott az ige, már a vérontás lépett helyébe. 10 parancsolat? Hát felejts el mindent, mert a törvények újra íródtak itt lent. Szorítod a feszületet és mormolod az imát, de minden hiába, mert elkorcsosult a világ. Ennek a minek még nem született címe, úgyhogy ez cím nélkül majd ti elnevezitek. Életemnek mesekönyvét nem Andersen írta, mert minden egyes sorát én vésem a papírra. A megkapott oldalakon halványak a betűk, mert olyan ez az olvasmány, mint akár egy etűd. A megsárgult lapok itt-ott fog híjasak. A borító megüshet, de így valóságosabb a történet, mi megfesti azt a körképet, miben megláthatod majd az arcképen. A tartalmi jegyzék egy kissé hiányos, igaz 20 fejezet megvan, de hát az is elég gázos. Az idő vasfoga ezt a könyvet nem kímélte. Kézről kézre járt, de akkor is túlélte. Ebben a könyvben nem lesz a békából királyfi, mert minden egyes hupikék törp is hókuszpókra vadászik. Süsű is egyszerűen legyilkolta a családját, ha neki egy fej jutott, a többinek is ennyi jár. Ebben a sztoriban a gyalogkakuk a vesztes, a préri farkas csak annyit mond, hogy reszkes. Nesze neked gyulambulam, nem lesz többet lulityúz. A vadász is csak egyszer lőtt, így kapásból a nyúl kinyúlt. Ennek az irománynak is van tanulsága, hogy gyarrol az ember, még ha nem is bánja. Lehetne ez görbetökör az emberiség számára. A végső elszámolásnál ez felkerül a számlára. Végül is végül nem muszlátok meg. Nem egy képregény világ az, amiben élünk. Mesehősök sem vagyunk, így van mitől félnünk. A mi kezünkben a toll a leges, legnagyobb fegyver. A gyenge elbukik, az erős mindent megnyer. Minden közhelyekkel van teletűzdelve, de csak akkor juthat feljebb, hogyha hosszabb a nyelve. Kivágták a fákat, nem láthatsz kerek erdőt. Vágod, ez fejben, odafent már eldölt. Csak mocskos valóság, ami elénk tárul. Hisz a mi életünk, tudjátok, nem happy enddel zárul. Mi vagyunk, voltunk, és leszünk a döntéseink ragjai. Egy kép vagy egy hang, mind az életünk darabjai. Köszönöm a mikrofont, és nagyon köszönöm szépen ezeket a verseket. Amíg itt rendezkedek, én azért szeretem egyébként ezt a műfajt, mert... Király. Mert ebben a műfajban valahogy mindenki megmutathatja, hogy milyen is igazándiból, és a belső valóját... Csak azért van, mert alacsony vagyok. No hát, az előbb említette itt White a címadás problémáját, ezzel én is mindig szembesülök. Ez a vers igazándiból ma reggel fejeződött be, és hozzá kell tennem, hogy a költészet néha nagy szavakat kíván. Szerelmes vers a fiúról és a szerelmes versekről. Egy kávéházi levelezés. Kéne írni valami szerelmeset. Rég nem írtam, csak neked. Kávé mellé gyerekes levelek. De most olyat, hogy tudják. Szeretek. Mesélni kéne a pillangókról, gyomor és szívgörcsről. El kéne még koptatni egy jó kis közhelyt, mondjuk. Ez szerelem első kávéra. Vagy egy történetet mondani. Hercegnőkről és legkisebb fiúkról. És tanúsággal oltani mindenkit a szívútról. Esetleg idézni kéne dalok szövegét. Mondjuk a kávészünetes pocakos lányból, mert azon nevettél, és mert magadra vetted megmagyarázni, miért nem vagy pocakos lány. Talán ajándékokat kéne adni, hogy tudd, tőlem mindent megkapsz,
és figyelmen kívül hagyni az időt, amiben úgy látszik nem sok maradt. Kéne talán, de nem teszem, csak írok és felolvasom a versem, és ha azt kérdeznéd, szeretsz, azt mondanám, csak a te is engem. Thank you.
Amit meg lehetett, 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 amit meg lehetett
meglátjuk még, mint hoz az élet. Azt hittem, hogy örökként téged, de te eldobtál magadtól, és miért vagy pedig haragra? Azért, mert csak így végig játszottál a szavakkal. Figyeltem a szavamat, én voltam az eredeti. Mutatom csak mindvégig a hamisítvány geleti. A hamisítvány geleti. Az egyetlen, kit szívembe zártam. Te vagy az a lány, akit mindig is vártam. Te mindig itt vagy nekem, ahogy én is nekem. Érted élek, én mindig itt leszek mellette. Te vagy jó mindenem, más nem is kell nekem. Hozzád szól a dolog, és így mondom el neked, hogy szükségem van rád. Főleg az ölelésedre, szükségem van minden veled töltött percemre. És van úgy, mikor a karjaimba kerülök, szenvedélyes csókodtól mennyországba kerülök. Mikor a szemedbe nézek, mindettel feledek, akkor jön el az, hogy megnyúlok. Teljesen egy tökéletes pillanat, és már nem félek a mától. Te vagy és te leszel, örökre minden álmom. Eddig tartottam magamba, de most őszinte leszek. Elmondom, hogy mind örökre, csak téged szeretlek. Tudom, nincs véletlen, hogy megvan írva a sorsunk. Te meg én jó időben a legjobb helyen voltunk. A világon nem találnék nálad jobban. A szívem még mindig csak érted dobban. Te és más már nem kell nekem. Bárcsak ott lenni mellette minden percemben. Te meg én ezt kimondani és épp elég. Rávésem egy padra, hogy sosem fedlek én. Elmondom, hogy én mennyire is szeretlek. Ez az őszinte vallomás szívből szól neked. Mi egymás karjaiből igazán vonzódunk. A szívünk mélyén a mennyországot hordozunk. Elmondom, hogy én mennyire is szeretlek. Ez az őszinte vallomás szívből szól neked. Mi egymás karjaiból igazán vonzódunk. A szívünk mélyén a mennyországot hordozunk. Néhányzó, mióta megláttalak. Álom voltál nekem, már rég óta vártalak. Falagdatok le, mikor megfogtad a kezem. Neked köszönhetem, hogy a világban megtaláltam a helyet. Te vagy a legszebb lány a világon. Boldogságot hoztál, átléptem a hibákon. A legszebb ajándék vagy, mint Isten adhat. Gyönyörű szempár, minden nyugvást hozhat. Mikor megcsókoltál a mennyországba léptem. Megszabadultam mindentől, mitől eddig féltem. Szívem gyémántja, emlékeim ábrántja. Most már őszintén tekintek a virágra. Melletted leszek, jóban és rosszban. Őszintén gondoltam, mint ért, amit mondtam. Szeretlek! Te vagy minden álmom, ha hozzám bújsz, ez az egyetlen boldogságom. Örökké csak nyugtat, ölelésedre vágyom. Minden egyes percet veled töltött álom. Romeo lettem, hisz megtaláltam Júliát. Kér bármikor beveszem, vagy gyilkos kapszulát. A boldogságot kezd ölni, hogy csak mi kettem. Nő felette nevetünk minden percben. Melletted az életnek éjjét megleltem. Én csak téged szeretlek, szerelmem. Elmondom, hogy én mennyire is szeretlek. Az az őszinte vallomás szívből szól nekem. Mi egymás karjaiba igazán vonzódunk. A szívünk mélyén a mennyországot hordozzuk. Elmondom, hogy én mennyire is szeretlek. Az az őszinte vallomás szívből szól neked. Mi egymás karjaiba igazán vonzódunk. A szívünk mélyén a mennyországot hordozzuk. Csak élek, és szívből zenélek.
Gyerekkorom óta, csak a frostet koptatom. Számomra az unalom, ismeretlen fogalom. Lehet akár hideg tél, vagy forró nyár. A város minden pontja csak ránk vár. Kint a szabadban, összegyűl a barda. Azt nyomatjuk az napokat, csak úgy van napva. Nem kell nekünk, sárkány csak láza. Nem vágyunk oda, mint a sor gyöngyi fáma. Csak legyen egy part, vagy legyen egy tér, ahol az utca embere jól elfér. A panel rengetegben vagyunk mi otthon. A tehet élet kell meg, a rend pont is szóljon. Mindjárt minden látott nap, hívva tele. Mert a mi fajtáknak, ez a megtalálő gyerek. Lazulunk a gyerekek, miközben szól a zene. Azzal sem foglalkozunk, ha nincs ott helye. Nekiállok repenélben, senkinek nem fége. Tízések és fofonok, ez nekem a néze. Velem van a díje, most ezen a beat-en. Gyere közelek és hallgass, most ezt a beat-en. Don't
rokonatunk merész, kis topsér az G, ezek mi vagyunk, a klasszikus elkevé, csak előre tolunk. Nem lesz határ, hogy minket megállít, nem lesz siker, hogy minket bevakít, nem lesz kudarc, hogy a padlóra dől, erősebb lesz, hogy a csapat falakat lőtt. Klasszik tesó, mit te léte, nem lesz szabad ennyi, megállít minket, megépítem én is a saját karrieret, ha befejezem akkor, értem a megvéget, de nem tűröm át. Folytól a szívatás, igazán előtte, most hogy ez az adres, de ne felejtsd el, hogy ott van egy ötél, hogy mi volt a kezdet, és mi lett a cél. Mert az akar a tenyőt, elhűtt a szikla, hívában nem is, riadom vissza, gravitás, emelt az lesz a szerencsét, az majd, átveszi a helyetet, kezdők vagyunk, és akkor mi van? Magasba tövünk, mint a legnagyobb cipra. Ami minket elhakít, nem lesz kudarcolunk, a csapat falakat tölt. Nem lesz hatány, ha mindig